Állj be, blokkold be. Nem bírok. Mit csinálsz? Ez milyen zombi? És majdnem meghaltam miatt a gyerek. Nem tudtál volna ott megállni az ajtóba? Nem, mert oldalt beizolódott. Most. Legérdemesebb így beállni, beállsz, csak helit. Azt az bármilyen fegyverrel érdemes. Legjobban ezt crossbow is van, az egy ilyen különleges fegyver, majd azt ha lesz egy kicsit több pontom, akkor megmutatom. Te vagy Spangi? Nem. Hát, de jó, hogy szólsz. Nagyon szeretjük Spangi barátomat, miatt szoktam mindig meghalni. Hülye. Hát ha nem izével jöttek volna, rabba jövök. Ugye, Köszön hát. van a R Spangli, néha segít, néha nagyon elcseszi az egészet. Tehát van, mikor megkérem blokkolni, ő megfogja és elmegy onnan. Tehát hagyjanak meg engem a zombik, azt ő nem érdekli, csak neki legyen pontja. De van valamikor meg van annyi esze, meg van benne annyi, hogy segít ugye neked, hogy akkor oda beáll, addig még megveszed a cuccokat, ha nincs időd rá, meg ha építő vagy, néha segít, néha. Tehát, ja, és van egy ilyen bunkó dolog, amit én most meg fogok csinálni, hogy újra jövök a szerverre, és akkor megint épít. Kihasználom, hogy megint építő lehessek. Sikerül, nem. És úgy látszik, hogy ez sikerülni is fog. És sikerült, mint látjátok. ...302 pont. És mutatok neked egy más bázist is, mert hogy ne csak ezt lássátok egyfolytában tőlem. Egy alapbázis. Mondogassátok, hogy jaj, de unalmas lesz ez a videó így. Nem is akarom túlhúzni a videót, ezt a kört még leszeretném játszani, és akkor kapcsolom is ki. Ugye én egy ilyen felülbemászós bázist próbálok megépíteni. Amit nem nehéz építeni, csak bejutni lesz majd nehéz. De az ilyen mappokon ajánlom, hogy van itt ilyen, vagy plakát, vagy ilyesmi itt oldalszélen felül. És nézzétek, ezt így meg lehet úgy csinálni, ugye, hogy x. Ugye már be van bindelve, ne kelljen sokszor írogatni ezt a blokkot. Ezt úgy fogjuk megcsinálni, hogy egyfolytában úgy tesszük, hogy ne tudjanak felmászni rá. És akkor szerintem ez elég is lesz. Így, akkor ezt ide húzzuk. Csak ilyen, nem lesz most olyan jó bázis, csak úgy megépítem nektek gyorsan. Nem lesz annyira szép, az most nem érdekel senkit szerintem. Titeket érdekel, akkor majd máskor szépen építem. Jó, azt is kidokkoljuk. Ezt megcsináljuk, hogy itt se tudjanak hátulról azért bejutni. Úgy fogjuk itt megcsinálni, hogy mindjárt kész. Ja, az akadályt ki ne felejtsük akkor. Még a véletlen az ez így jó lesz. Spangli, velem jössz, mert kell a segítség ebbe a bázisba. Oldalt itt szélen egyből felmész a lépcsőn, és szélen a sarokba, a szürke bázisba, gyere gyorsan. Csak siess, nem akarok meghalni most. Lehet, hogy elrontottuk a bázis, de nem hiszem nagyon. Remélem, hogy lesz eléggé a hely a gépen. Délre telepítettem a bandikemet, és oda teszi a videóimat, mert ugye itt nagyon nehéz bejutni. Nagyon, ahogy mondtam. Spanglinak is nehéz lesz. Óvatosan gyere. Mit vettél, aranydezit? Nem vettél semmit? Aranydezit kellett volna vegyél, és akkor
volna mutatni, mindegy, mindjárt veszek. Várjatok, megmutatom nektek a shopot azért. Aranyán, na, Spangli most kedves volt nekünk, és vett nekünk egy aranydezit. Fordulj arra, úgy nézz oda. Nem vettem le. Ja, azt hittem aranydezi van nála, na mindegy. Az aranydezi az ugyanúgy néz ki, mint ez, csak ugye aranyba. Enyém most skines, de többet sebez, igen. És van arany MP, mindenki azt hiszi, hogy a legerősebb, hogy az arany MP, mert az olyan jól néz ki, meg minden szar. De nem, falat se viszi át, meg semmi, ezért most megveszem. Az aranydezit, látjátok, így néz ki. 7 töltény, sok sebzés, és nem érdekel az 50 pont engem, majd visszaszerezzük. Támadni nem fognak szerintem, úgy érzem, akkor ide kijövök, és ott egy zombi, látjátok? Ezt így megfogom. Ezt kilőttük. Ott ugyanúgy néz ki a grab zombi, ahogy az a kis patkány csótány kis izé. Gyere ide, Spangli! Gyere ide mellém, és innen kilátszom úgy. Látjátok, gyorsan beírom megint a kódot, és akkor nem látom Spangli skinét. Újra beírnám, akkor látnám. Aztán. Ott egy arra. Látod? Én is. Még fel is találnám, akkor több értelme lenne megvenni a dezit, meg ha támadnának, ugye. Most nem nézők kedvéért, most nem érdekes. Egyet közt. Vigyázzon, ugorját! Felettem vagy valahogy. Ne oda menj, ugorj fel, vagy ugorját felettem. Én legyek ott. Van egy ilyen mód most, hogy beállítod, jobb klikkel, addig nyomogatod, még triplézer nem lesz. Végre jön egy zombi nekünk, és ugye a triplézer szállom a mélyes Spangli, hogy lássák a nézők, hogy jól sebez az a izé. Ne öld, ne öld. Nem én ölöm. De az megkerüli. Látjátok? Gyorsan megöli. Ez ilyen robbanó volt. Nézd, a triplézer az ilyen, hogy azt leveszi és felvilágított egy lézer. Ha arra rámegy, ugye, akkor az bepukkan és az egyből öl. Nézzük a homingos ranyót. Mindjárt, Lassan mindjárt, nézd a homingos ranyót. várjatok megnézni, olyan a homingos gránát, hogy azt eldobod és odaszáll a ellenséghez egyből. Azért jó, hogy olyan dobott oda, a Spangli mellé lassítja őket. És itt van, én is megmutatom nektek a homingot, hogy így megfogja és rászáll. Földre nem szabadna lőni, de most kivételezek mindig. A videót csinálunk is, ugye, és nem érdekel semmi. Nézzünk kedvéért. Szegény. Én vettem a aranydezit. Jó, ilyen. Hát ott így be akart jönni, azt hitte, hogy bejut. Jól hitte. Feláldozza magát. Légy jöjjön. És Spangli leugrik csak úgy. És visszajönne, mindjárt visszajön, szokás szerint. Fussál arrébb, és akkor lövöm. Leestél, vagy mit csinálsz? Mögötted, ugrálj gyorsan, ugrálj már! Gyere gyorsan! Gyere már! Na ez a szórakozás. Hogy leesett? Így kezd felrakozni, azt üzeni nektek. Csak mondom, technikai probléma miatt, ugye, akkor megcsináljuk mi is ezt, csak én, így csinálom. Hogy én engem körbevesznek és meghalok! Szeressük, Spangli most ellopja mind a 2 fregemet, gondolom. Vagy nem. Spangli, gyere kezdő felé, gyorsan, kezdünk fel. Nincs élet. Azért mondom, hogy gyere, de én akartalak megölni.